Költészet nap alkalmával néhány saját versemet olvasom föl. Színészek, költők, ti álmokban bolyongtok, részegei vagytok a fénynek, hétköznapokban botladoztok, örök zsoldosai a szépnek. Temetőkerti csendben éltek, hol a magány márvány trónja áll, ezért is semmitől sem féltek, vesztesnek adtok vígasztalást. Kupáitokból néha én is ittam, az oldott időknek éjjelén, a bánatot is belesírtam, ha kialudt a gyertyafény. Vágyak mámorában hallgattam, míg messze szálltak dalaitok, ha elfáradtatok a dalban, újra töltöttem kupáitok. Hajnalban vállamra tettétek, garabonciás köpenyetek, tövises úton segítettétek, vinni tovább a terheket. Színészek, költők, ti részek hazudozók, szavaitok mindig zenélnek, ti vagytok az örök utazók, vitorlásai a reménynek. A hóvihar lesz és kopogtok, ajtómat sarkig kitárom, mert úgyis eleget vacogtok ezen a hideg világon. A sírverseteket olvasom, nem gondolok a halálra. Írásotok nekem az oltalom, mert álom az élet talánya.